Testvéreim az útban, üdv itthonról a nappalimból, végre valahára hazaértem, ti ezt már ugye tudjátok, mert gondolom, hogy láttátok az előző részt. Ez a hang, amit így hallotok, ez Márli kutya. Gyere ide, Malac, gyere hamar ideni. Csak meg kell szagoljad a táskát, ugye? Hát, tudnád mennyi szag van rajta. Gyere, nézzék meg az emberek a kutyámat. Gyere hamar. Gyere, na, gyere. Gyere hamar ide felni. Hopp. Hellóztok, ő itt Márli, és itt van a helye neki. Na, ahogy azt már nem tudom melyik részben, nem tudom melyik országban, de említettem, fogok tartani egy ilyen mi volt hasznos, mi nem volt hasznos jellegű kiértékelőt azokról a dolgokról, amit vittem a túrára. Amúgy se árt egy ilyen, mert addig nem akartam kibontani nagyon a táskákat, és azért kimosnám a dolgokat. Na, a lényeg, kezdjük is mondjuk a ruházattal. Ez még a Lead-es ruhámhoz tartozó termokabát hasznos volt. Richa Adventure Infinity 3 motoros nadrág hasznos volt. Kabát hasznos volt. Helite E-Turtle légzsákos mellény, elektromos, nézzem meg, ki van kapcsolva, igen. Szerencsére nem kellett arra, amire valójában gyártották, de hasznos volt, köszi a Helite-nak. Nex sisak, a Pardi motorsporttól, hasznos volt, nem dobom el, még jó lesz. Usve vizes táska, ivótáska, nagyon hasznos volt a Nordicától, köszönöm szépen. Amúgy már megjárt Afrikát, és azt leszámítva, hogy egy kicsit mocskos, semmi baj az égvilágon. Kinga, remélem nézed, itt van a szuperhős kosztümöm. Brubeck, Cooler és Stinky. Kicsit büdös. Srácok, ez a ruhadarab 55 napból 50-et tuti, hogy rajtam volt, és nincs kibomolva, nincs elszakadva, nincsen semmi baja. Egyedül itt a felső sarkában egy picit, ahol a tépőzár érte, ott értelemszerűen kibolyhosodott, de minimális az is, és ennek megvan a nadrágja, és azt csak az első napokban használtam, amikor hidegebb volt. Le az összes kalapokkal. Tényleg, Brubeck Sport, köszönöm szépen. Hasznos volt. És most jön a táska! Na, itt lesznek az izgalmas dolgok. Alpine Star, Dry Star kesztyű, nem tudom hol a párja, vízálló, nagyon hasznos volt. Nem lesz ilyen sorrend, hogy most ruházat vagy valami, ahogy jönnek a dolgok. Speedy esőruha, láthattátok Moszkvától errefele, Motomusztól kaptuk, még Afrikát is megjárta, kutya baja, nagyon hasznos volt. Ez egy 100% adventure szemüveg, vagyis ilyen endurós, motoros szemüveg, most nem fogom kibontani, elvittem, hogy a Pamiron felrakom, nem használtam, hasznos lehetett volna. Hova tegyem? Mondjuk azok jöjjenek ide erőfelől, ne keveredjenek össze. Egy 3-as elosztó hosszabbítóval nagyon hasznos volt. Sok helyen csak egy-egy dugasz volt a falba, én egyből kaptam 3-at. Egy 4-es töltőfej, 2 USB, 2 Type-C, nagyon hasznos. Kábel rengeteg, szintén nagyon hasznos. Ja, a hasznosokat ide kell rakjam. Nem, ha nem hasznos, összekeveredtem, tök mindegy. A Nex sisaknak a húzatja, szerintetek hasznos volt? Hasznos volt. Elsősorban, amikor küldtük a motorokat, akkor a sisakot beleraktam, tudtam, hogy nem fog összekarcolódni, viszont másodszorban, amikor a szennyest kellett vinni vagy hozni a hotel mosodájába, ebbe volt benne, nagyon hasznos volt. Akkor Speedy esőruha alsónadrágja, szintén nagyon hasznos volt. Megkerült a másik Dry Star kesztyű, szintén hasznos. Egészségügyi doboz is volt a motorba, de itt vannak a gyógyszereim. Hála az égnek, hogy nagyon-nagyon-nagyon keveset kellett ebből használjak, úgyhogy az a jó. Egyszer voltam nagyon beteg, és még talán 2-szer volt ilyen, egyszer izomfájdalom, és egyszer a gyomrom valamit rosszalkodott, nagyon hasznos volt. Ez a különös fehér por, ami ebbe az acskóba van, és átutazta velem a félvilágot, ez nem az, amire gondoltok, mosószer. Por alapú mosószer,
Nagyon-nagyon hasznos volt, eddig sose vittem magammal, viszont most láthattátok kagylóba, itt-ott mostam, és sokkal jobb és tisztább lett tőle a ruha. Nagyon hasznos volt, öblítőt nem használom. DJI kamera csipesz ide előre a sisakra. Nem kellett használjam, hogyha letörött volna a kameratartó, akkor használtam volna, viszont Attilának ugye letört, és használta, nagyon hasznos volt. Konnektorba dugható szúnyogriasztó, hasznos volt, kétszer használtuk, de többször nem kellett. DJI Action 4, cserekamera, egy ideig ott volt a kormányon, viszont egy idő után rájöttem, hogy annyira nem ad hozzá a felvételekhez, hogy használjam, viszont hogyha bármi gond lett volna, és mondjuk a lencséje törik be, annak nem a kijelző része, akkor itt lett volna tartalékban, hasznos volt. Hát ez egy Temus ledes fejlámpa, még működik. Nem kellett használni csak kétszer, azt hiszem sajnos itt szétjött, de ezt még vissza tudom ragasztani. Ja, fogjuk rá, hogy hasznos volt, nem nagyon kellett, de párszor jól jött. Cross márkájú motorlezáró, sisaklezáró lánc, nem használtam egyszer se, attól még egy hasznos dolog. Kézfertőtlenítő, szerencsére mindenhol tudtunk kezet mosni, úgyhogy ez se kellett, de ezek apróságok. Még egy töltőfej, hogyha véletlenül a másikkal valami lenne. Amúgy annyiszor bedugtuk, meg kihúztuk a töltőfejeket, hogy itt ez a műanyag rész kettőről is letört, de működik még, csak már nem biztos, hogy olyan biztonságos. Tartalék óraszíj, szerencsére nem kellett használjam, még mindig bírta. Valaki kérdezte, hogy milyen órám van, egy 6 éves, 7 éves Huawei GT Watch 2, nekem tökéletesen megfelel a célnak. 2 darab ledes ilyen plusz lámpa, azt most hogy kell kikapcsolni. Azért vittem, hogyha valahova, hogyha valahova fog kelleni, most már semmit nem látok, belenéztem, nem kellett volna, akkor legyen, de nem kellett. Ezek apróságok, semmi gond, jó, hogy volt. Ez pedig egy Helite-os kulcstartó, de nem is ez a lényeg, hanem a pótkulcs, a Ragnarnak a pótkulcsa. Szerencsére nem volt rá szükség, megvan még az eredeti is. Ez egy kis táska, ebbe volt külön a Helite-nak a töltőfeje és a töltőkábelje, mert hogy nem ugyanolyan, és a borotvámnak a töltőfeje, továbbá még egy érdekes dolog, az OBD2-es csatlakozó, amit szintén nem kellett szerencsére használja. Hasznos volt, hogy ott volt, nagyapám, ahogy mondta, fiam, ha soha se kell is, de legyen ott. A fekete bögrét azt Fuji-nak ajándékoztam, és a zöldet elraktam magamnak emlékbe, mert azért rajta van az útpora, meg a karcok, meg a minden. Innen elmaradt egy kicsi csavar, mert hát azért gondolom nem arra volt tervezve, hogy 16 000 kilométert lógjon egy motornak a hátsó felén, viszont szép emlék, és megtartom. Főzőedény, dekatlonos, lehet kapni, ügyesen mutatom, hogy van benne kés, villa, kanál, egy kis tányér, benne teák, elvittem egy rengeteg teát, minden szállodában volt, egyet se főztem meg, csak ott a szállodából, maradt még egy kávém, még egy evőeszközkészlet, ezt pedig Attilától kaptam, innen is köszi neki, ez egy mini ilyen gázpalackra rakható, szerelhető, ilyen edénytartó tulajdonképpen, amivel lehet, amire rá tudod ezt tenni, na, hogy magyarázzam. Következő dolog, ladies and gentlemen, a kávéfőzőnek a tartója, ez nem az eredeti tartója az Outinnak, innen is köszi az Outingo Romániának, hogy megdobott egy ilyen hasznos kávéfőzővel, biztos ezt is már láthattátok a videóban, itt van a kávéfőző, hasznos volt, nagyon hasznos volt, tökéletesen működött, az övé, a gyári az sokkal nagyobb, ez egy Temus kávétartó, vagy ilyen kávéfőző tartó, igazából hasznos volt. Mindenképp hasznos volt. Fogsejem, meg ilyen fogpiszkáló cucc, ezt azt hiszem Grúziába vásároltam, hasznos volt. Nézzétek, mennyire hasznos volt. Decathlonban vásárolt elektrolitos ilyen pezsgőtabletta, lehet, hogy többet kellett volna ebből használni, 2 vagy 3 ittam meg az egész úton, de olyan kicsi apró, hogy simán elfért. Ez egy Derkos sampon, nem kellett volna elvigyem, mert mindenhol volt sampon. Hasznos volt, valakinek biztos az volt, a fejbőrömnek tuti. Szúnyogspray, párszor használtuk, de nem nagyon voltak szúnyogok, Szibériában pedig semmit nem ér az európai szúnyogspray, mert nem.
Jó, és még mi van itt? Van még egy klímás kulcstalpja, ezt vittem, hogyha majd a kulcsomat felrakom, de nem akartam, hogy még a nyakamba lógjon valami. Oké. És Lázár Boti barátomnak köszi szépen a széket, engedélyt kaptam rá, hogy eldobhatom, vagy elajándékozhatom, hogyha sok helyet foglal, zavar, meg stb. De Boti, innen is üzenem, hogy köszi, hogy megadtad rá az engedélyt, de egy, nem volt szívem eldobni, kettő, nem találkoztam olyannal, akinek elajándékozhattam volna, és három, megjárta a világot, ezt te már ne dobd el, mert ez egy jó cucc. Egy perccel később. Round 2. Fight. Nem tudom, így kell mutatni, de fight. No, ladies and gentlemen, az egyik táskát kivégeztük, és közben nagyon megéheztem, úgyhogy megkérnék szépen egy olyan személyt, aki bár nem volt velem a kaland során fizikailag, de nagyon hasznos volt, és mai napig nagyon hasznos, és nem csak azért, mert most hoz valamit, amit amúgy a tegnap Sátoraljaújhelyen kaptam a debreceniektől, ne haragudjatok, de nem tudtam megjegyezni a neveteket, de köszönöm szépen, remélem jól mondtam, és tényleg Debrecenből kaptam ezt. Na mindegy, Tündét várjuk a színpadra. És a zakuszkás kenyere, hát persze, hogy erre már is jött, szia kutya. Jó cucc, mi? Debreceni? Na, hölgyeim és uraim, Tünde. Sokan kértétek, hogy szeretnétek látni élőben is Tündét, nem csak a Facebookon, meg ilyesmi. Tünde nem nagyon szeret szerepelni, de annál jobban segít nekem, feltölti a videót, megcsinálja a feliratokat, meg ilyesmi, úgyhogy innen is köszönöm szépen neked, szíva. Nagyon szívesen, nagyon szívesen. Üzensz valamit a nézőimnek? Én csak annyit tudok üzenni, hogy bármennyire is sajnáljátok, hogy a túra úgymond egy picit lerövidült, és nem tudjátok tovább követni a videókat, én annál jobban örülök, hogy igazából ez így alakult, és végre hazaért az én kedves férjem, mert bármennyire is szívesen segítek neki, és bármennyire is érdekes volt a háttérből úgymond dolgozni, nekem sokkal többet jelent, hogy végre itthon van velem. Úgyhogy hát igen, ez a valamit valamiért téma, de a lényeg az, hogy a kaland folytatódik, ha nem is ez a kaland, majd más kaland, tervezünk Tündével is közösen kalandot, írtam is már a Facebookon ezt a Gymnis kalandot, meg még a jövőben is. Amúgy, hogyha valaki szeretné látni Tündét in action, akkor ott van a török kaland, és ott van a Gran Canariás kaland, ott mind a két kalandban együtt voltunk, úgyhogy azt is meg lehet nézni, sőt ajánlom, hogy nézzétek meg, mert nagyon szép helyeken jártunk. Jó, most egy csettintéssel Tündét elvarázsoljuk innen, és folytatódik a kibontás, és közben eszek egy zakuszkás kenyeret. Jó cucc. Márli, kész még? Kész? Egy harit? Nem adok az zakuszkás részből, nyugi állatvédők, de egyszer kérek egy pacsit. Köszi, másikkal is. Másik, azzal kérem. Azzal. Jó, na, fej vagy izgó, ezzel. Na mindegy, hagyjuk, tessék. Úgy. Kicsi maradtam. Most pedig következzen a második táska, amiben ruhák voltak. Amúgy látjátok, mennyi cucc van, és ezt minden nap felhordani. Hoppá, lövettem a mikrofont. És ezt minden nap felhordani a szobába. Hagyhattam volna ott is, de féltem, hogy nehogy valaki hozzányúljon. Vastag kapusznis felső, vastag kapusznis felső, tor, láthattátok rajtam, hasznos volt. Fürdőgatya, körülbelül kétszer használtam, de kellett, úgyhogy hasznos volt. Hosszú, fekete, csőszáros farmer, egyszer volt rajtam, szerintem ez nem kellett volna. Túlsúly, plusz volt. A ricsa ruhának a betétei, bélései, hasznos volt, viszont így, hogy vittem az esőruhát, erre nem volt szükség, súlycsökkentés, meg térfogatcsökkentés szempontjából nem kellett volna. Vagy ezt kellett volna vinni, vagy azt. Csak ezzel az a baj, hogy a nadrágot belül kell rakni, ezt még lehet kívül venni, úgyhogy ezt mindenki eldönti magának. 2 darab nagyon vékony lábujkás papucs, nálunk így hívják, nem tudom, tangás papucs. Nagyon hasznos volt, tusolásnál használtam, és amúgy is lefutni a motorhoz, vagy kimenni a szálloda elé cigizni, vagy tök mindegy, hasznos volt, mindenképp vigyetek magatokkal a papucsot. Higiéniai szempontból is jó, hogyha valahol olyan helyen vagy, plusz kényelmes. Brubeck Merino rövidújú nagyon hasznos volt, csak ajánlani tudom a Brubeck termékeket, ahogy végig, és köszönöm, hogy nagyon sokan vásároltatok a kódommal.
Ez egy makotos emlékpóló, makot 7.0, hasznos volt, néha ebbe aludtam, vagy ez volt rajtam, amikor vágtam a videót és fáztam, tegyük fel. Egy másik tartalék Brubeck maszk, ezt nem használtam, de sose lehet tudni, elhagyott, kiesik valahol, legyen egy plusz, mert anélkül nem szeretek menni. Transylvania sztoros sapka, hasznos volt, főleg a Pamiron. A keresztelőn is rajtam volt, és azért nem árt egy sapka, amikor a jurtában aludtunk éjszaka, akkor nagyon jó volt, mert nem fázott a fejem. Köszi Levike innen is. Akkor itt még ilyen olyan apróságok, még egy vastag ilyen nyaksál, csősál, ezt nem kellett használjam, de lehetett volna még hidegebb, és akkor simán, úgyhogy ebben ilyen apróságok voltak. Elvittem ezt a Husqvarna ezt, hogy használom, de ez egy mérettel nagyobb, mint ami nekem kell, vagy lehet kettővel is, és ez a műanyag páncélom fölé szoktam venni, hogyha endurózok, akkor hasznos, most pedig csak cipeltem. Nem volt nehéz, de foglalta a helyét. Akkor papír zsebkendő hasznos, nem csak itt, ott is. Még egy tartalékzokni, ezt nem használtam, de ez mi az? Ó, még egy maszk. Na jó, ennyi maszkot ne vigyetek, 2 bőségesen elég, de nálam ez is volt. Rövid ujjú Brubeck. Ez is egy hasznos dolog, viszont most ezen a túrán talán egyszer volt rajtam, mert hogyha nagyon meleg volt, akkor nem tudtál rövid ujjba menni, mert szétéget a nap, hogyha pedig kevésbé volt meleg, akkor úgyis rajtad volt a kabát. Úgyhogy viszont hogyha túrázni mennél még a motoros túrán belül gyalogolni, vagy ilyesmi, akkor hasznos, mert jó szellőzik, nem büdösödik olyan hamar, és hamar szárad, úgyhogy hasznos. Az egyik leghasznosabb dolog, srácok, a leges leghasznosabb, egy alvó maszk. Mert én például olyan vagyok, hogy ahogy egy kicsit a fény bejön, ébredek meg, és a lényeg az, hogy rengeteg helyen volt olyan, hogy vagy nem volt függöny, vagy csak egy ilyen nagyon átlátszó valami volt, és egyből ébredtem meg, hanem oda kell tegyél valamit a fejedre. Nagyon jó az alvómaszk, mindenképp vigyetek magatokkal, füldugóval párosítva. Itt van még a kezembe egy dolog, ez az alja, de itt van a teteje. Ezt láthattátok nagyon sokat rajtam, ez egy Decathlonos Simond nevű márkájú hosszú és rövid nadrág, az egyik legjobb befektetésem volt, amit vihettem a túrára és magamnak vásárolhattam. Itt van a szára, tehát hol hosszú nadrág, hol rövid nadrág, és rengeteg zsebbel, övvel, mindennel, aki ilyesmiket használ. Van még egy nagyon komoly márka, a Revolution Race, az egy azt hiszem svéd márka, talán ugyanezeket csinálja, csak egy kicsivel drágábban, egy kicsivel tartósabb anyagból, de 55 napot velem volt, és se egy karc, se egy szakadás, se egy semmi, és nagyon praktikus, hogy le tudod zipzárolni, úgyhogy ezt imádtam nagyon. Itt van még egy póló, ezt ajándékba kaptam Szergejtől és Elenától, az Offroad Master Offroad Club, itt mutatom hátul, ez az ő offroad klubjuk, több százan vannak benne, és ők tényleg nagyon kemény offroadot nyomnak, innen is üdvözlöm Ellenát és Szergejt, Szibériából. Még egy Brubeckes rövidújú, ez volt rajtam, hasznos volt. A Brubeck szuperhős kosztümömnek az alsó része, ez is volt rajtam egy párszor, de aztán meleg volt, nem kellett, hasznos volt. Az egyik legkeményebb dolog, a másik pár az már a szennyesben van, ez egy Komodo, és mindjárt mondom, hogy Breeze Motion zokni, 55 napból 50 napot a lábamon volt, mostan persze, de úgy képzeljétek el, hogy az égvilágon semmi baja, a tépőzár itt egy kicsit kiszedte a szálat, de nem szakadt ki, nem lett semmi baja, és most mikor hazajöttünk, mondtam Tündinek, kérlek szépen szavold meg, azt mondta, hogy nem, mondom, bízzál bennem, és nem volt olyan büdös, hogy most kiálluljál tőle, hanem mintha, mit tudom én, 2 napja a lábadon lenne, úgyhogy nem csak az a lényeg, hogy hosszú legyen, hanem az anyaga legyen olyan, ami szellőzik és tartós. Még egy nagyon vastag zokni, erre nem volt szükség, nem tudom következő ilyen túrára elvinni, de ott volt, úgyhogy most már mindegy. És itt van a Brubecknek a téli alulöltözője, egyszer kaptunk havazást, 2-szer volt még hidegebb, de erre sem volt szükség.
de nagyon hasznos lesz nekem télen a hószánozás során a Hargitán. Köszi Brubek! Ami még nagyon fontos, egy ilyen nagyon vékony, dekatlonos törölköző, ezt csak ajánlani tudom, kicsi helyen elfér, jól meg lehet vele törölközni, és voltak olyan helyek, jurtába például, vagy volt olyan szállás, ahol nem volt törölköző, és akkor kénytelen voltál elővenni a sajátodat. Egy plusz olajszűrő Ragnarhoz hasznos lett volna, de ott volt a másik osba, amikor olajat cseréltünk, úgyhogy király. 3 darab légzsákpatron, a 4. a légzsákba, az 5. pedig Vladikavkazba, a kukába, mert ott pukkant el. Hasznos volt, de szerencsére nem kellett használjam, ahogy ezt már mondtam. Cipő és csizma fertőtlenítő spray. Higgyétek el, hogy ilyet vigyetek, ha hosszú útra mentek, mert nagyon hasznos. Mi van itt még? Pár zörgő apró pénz mindenféle országból, és a Zorro Motótól kaptunk egy ilyen nyaksálat, innen is köszi nekik. Apple AirTag nagyon hasznos, a családot tud követni, te is tudod követni a motorodat, a csomagodat, a mindenedet. Ezen kívül a motorban volt még egy Samsung SmartTag 2, de erről is már beszéltem. Hasznos dolog, tényleg megéri befektetni valamelyikbe, mert nagyon sokat tud segíteni. Egy 3-1 kávé, ez ha soha se kell is kell legyen. Mindenféle pénzek, mindenféle országokból, ezeket szoktam hozni emlékbe, és kiürült ez a táska is, most már tényleg nincsen sok. Itt van az SV Motek, amúgy mind a 2 darab táska SV Motek, és innen is 1000 köszönet és hála a Motomusznak értük. Le a kalappal, tényleg nagyon jó. Egyetlen egy kifogásolni valóm van, ezt jeleztem nekik is, hogy szóljanak az SV Moteknek, tegyenek egy szelepet az aljára, amivel könnyű lenyomni. Ez az SV Motek Dry Bag, 25-ös, 25 literes, és megjárta Afrikát, hát szegény Husqvarnás kalapom szerintem innen most már elmegy nyugdíjba, lassan, ha csak a mosásnál nem tud egy kicsit helyrejönni. Kalapot mindenképp vigyetek magatokkal, mert ha nagyon süt a nap, napszúrást kaptok, és az nem jó senkinek. Hasznos volt. 2 csomag jó orosz cigi, hát ez nem hasznos egyáltalán, de ez van. Egy vastagabb, de nem az a brutál vastag ricsa kesztyű, szintén Motomusz, hasznos volt, mert volt olyan, hogy a nyári kesztyű az azért már nem volt elég meleg. Stickerek, vigyetek magatokkal, ha van, hasznos. Sok helyen amúgy csak így adtam az embereknek, és már is sokkal barátságosabbak voltak, úgyhogy a sticker valuta, ne felejtsétek el, bajt lehet intézni vele. Hátizsák, ezt Nazártól kaptuk, hogy ne kelljen vegyünk, innen is üdvözöllek Nazár, királycsávó vagy, és köszi a Canonos hátizsákot, ez még itthon is hasznos lehet. Amúgy egy kis hátizsák sose árt, én a vizes palackos ivós hátizsákomba pakolgattam apróságokat, de ebben sok minden belefért, ezzel repültünk. Szuvenír Kínából, kínai húskonzerv. Ezt gondolkoztam, hogy eldobjam, ne dobjam, a határon nem veszik el, mert konzerv, és tényleg látszik, hogy mi a helyzet vele, de szerintem ezt meg fogom hagyni lent a garázsba, ilyen kínai szuvenírnek, baja úgyse lehet elméletileg. 2 darab selfie bot, ebből ezt használtam, az Instáét nem, ahogy az Insta kamerát sem használtam, mert plusz szerkesztés, meg vágás, meg minden lehetett volna, úgyhogy a jövőben viszont a Jimnyvel fogom, mert berakom a kabinba és jó lesz. Amúgy ezzel még a kutyákat is el lehet hessegtetni, ha véletlenül, vagy halászni, vagy bármit lehet. Vagy a zászlót fel lehet húzni rá. Amúgy a székely zászlót Nazárnak adtam, mert nagyon kedves volt tőle. Ha már zászlóról beszélünk, ez egy kazah zászló, és egy kamionos adta nekem ajándékba a stickeremért cserébe. Úgyhogy milyen kedves, innen is üdvözlöm, ha látja, ha nem. Étterembe adott nedves törlő hasznos, amikor valamit matat szerez. Ez egy Bulgáriából származó, világot körbejárt nedves törlőkendő, nagyon hasznos volt, sokszor használtuk sok mindenre. Napszemüveg, valaki azt írta, hogy a tündéjét hozta, mert nem, ez egy ilyen modell, de hasznos dolog. Bárdálos láncspray, hasznos dolog, viszont hogyha a láncsprayt visztek, akkor vigyetek láncpucoló sprayt is, mert a 2 együtt tud jól működni. Ebből még maradt egy pár, van egy kis enyhe ilyen benzin illata, ezek az Octane boosterek, ebből 2 használtunk el összesen, innen is köszi a Jax garázsnak, ezeket majd vissza fogom adni Jaxi, mert most egyelőre nem tervezek olyan országba menni, ahol
ilyen van, de amúgy még lehet vele itt a pirosról a piros is játszani, csak kár, hogy mind a 3 piros. Ez van. Itt van még egy adag Ragnaros sticker, köszi Nazár, tehát annyi stickert csináltatott Nazár, hogy jut még a seggemre is, meg bárhova is tudok tenni, ha akarok, de a Jimnyre is fogok rakni egyet. Itt van még egy ilyen csizmára húzható kínai AliExpress-es ilyen gumi cucc, amit ráhúzol a csizmára és nem ázik be. Szerencsére, hogy az XPD Adventure csizma amúgy se ázott be, úgyhogy ezt csak vittem potyára, de ha valami történt volna a csizmával kiszakad, vagy ilyesmi, akkor esőbe még úgy is jó lett volna. Ebbe szoktam tartani a motorban a motorpapírokat, meg a biztosítást, de ott minden határnás, mindenhol elő kellett venni, ki kellett szedni, úgyhogy nem használtam, de ez egy jó cucc, mert nem ázik el, úgyhogy Decathlon Triboard a márkája. Mi van még itt? Papírzsepi, nedves törlő. Ja, és igen, persze, hogy most kerül meg, amikor kellett volna, akkor nem. Só és bors. Nagyon fontos. Rengeteg helyen nincsen só és bors, főleg Közép-Ázsiában, úgyhogy ha szeretitek a sós meg a borsos ételeket, akkor mindenképp. Kiürült ez is, már csak a tanktáskám van. Ja igen, kérdeztétek, hogy viszek-e laptopot vagy ilyesmit? Hát természetesen igen, itt is van, meg is mutatom. Ez egy MacBook Air 2022-es, 23-as, de nagyon-nagyon jó lehet rajta vágni, kicsi helyen van. Itt a táskája, ez egy Thule táska, bírja az ütést, minden, ebbe van mindenféle a külső. Ja, és azt is kérdeztétek, hogy hol tárolom, ez egy 1 terrás Samsung ilyen vízálló, meg ütésálló cucc, ezen tárolom, de csak a készfelvételeket, a nyersanyagokat nem, hát ez nem, nincs értelme, úgyse fogod többet visszanézni. Még mi van? A tanktáska van, mutatom, hogy abban mik voltak, és igazából ennyi. Jó hosszú lett ez a videó, de aki túrázni megy, azt gondolom, hogy érdekli. Tehát, tanktáska, ez egy SV Motec Yukon, vízálló, nem kell rá húzni semmit, nem olyan, mint az Attiláé, ő mindig meg kellett álljon, hogy húzzon rá valamilyen cuccot, nekem pedig ezzel nem volt plusz gondom. Ez is a Motomusztól van, köszi Motomusz, tényleg le az összes kalapokkal minden, amit ti hozzátettetek a kalandhoz, azt nem is tudom megköszönni. Kínai oksi, kínai rendszám, pár sticker mindig, hogy legyen kéznél, Ridetrack is természetesen, ridetrackmoto.com, gyertek túrázzatok velünk, idén is akár. Útlevél, magyar útlevél, Kinga, magyar, és motorpapírok. Motopassport, ahogy mondják a határon. Akkor még egy biztosítás benne, na mindegy, biztosítás már láttatok. Külső aksi, 5000 amperes, és támogatja a gyorstöltést. Attillától kaptam ajándékba, köszi Attila, ő Kínába vette. A sárga kábel, a híres sárga kábel. Azért jobb ez, mint a hosszú, mert azért hosszú is tud lenni, de nem lógott bele mindenhova. Ezt Miklós Karesz barátomtól lestem el, ezt a cselt. Sisak plexitörlő, Makoffos sisakpucoló termékek, a rongy is tőlük van. Ha már székelybicskám nem is volt, de azért itt van egy Gerber, határon nézték, hogy még így berakta a határőr az ujját ide. Na, ezzel olyan ügyesen lehet enni a kínai húskonzervet a Pamíron, vagy Mongóliában, hogy hihetetlen. Ez a két kis patkó, ez nem volt velem a túrán, de ma kaptam Albert Tamástól, Szentlélekről, egy kovácsmestertől, és innen is nagyon köszönöm neki, mert végigkövette az afrikai kalandunkat. Már azelőtt is ismertük egymást, barátok vagyunk, úgyhogy Tamás, itt vannak a patkók, valahova fel fogom tenni Ragnárra szerintem, hogy hozzon szerencsét nekem. Köszi szépen. És az ő keze munkája, tehát ez nem egy olyan, hogy Kínába vettem, stb. Szájfény, nagyon fontos, hogyha sokat van nyitva a sisakot, kifújja a szádat. Még egy füldugó, Alpine motoros füldugó, gyújtó, alvós füldugó, még egy, sose lehet tudni. Ó, és szeptogá! Egy Ridetrack-es ilyen mindenes, ilyen csavarhúzó, meg kulcs, meg ilyesmi. És még benne van az orosz biztosítás. Valaki kérdezte volt, hogy az osztrák pár, akik Új-Zélandig mennek, van egy csatornájuk, TOT World Tour, ez a neve, és Instagramjuk van. Jó, itt hagyom, kicsit zoomoljatok rá, vagy ilyesmi, adtak egy stickert, innen is köszi.
A török srácok a Dark Canyonnál, Motolibertá, és ez mi is? Ja igen, a kínai Tujuan Traveles sticker, az Agency, a Kostas Traveler, egy görög utazó, pont az előbb írt rám, hogy ott vannak Litvániában, és hogyha majd jönnek Románia fel, akkor megkeresnek, a feleségével mennek, ők voltak a CF Moto 450-nel, amelyiknek a sárga benzines kanna az oldalán volt, és úgy volt, hogy menjünk együtt Kínába, de aztán meggondolták. Na mindegy, lényeg az, hogy itt van az ő stickerje is, az orosz biztosítás a Strahovka, az orosz importpapírom, ez se fog kelleni már, viszont ez hasznos, mert hogyha valaki megy Oroszországba, írjon rám és elküldöm a fotót, hogy kell kitölteni. Nekem negyedikre sikerült, úgyhogy elfogadják. Na. Mi van itt még? Hú, de pénz! Money. Tudjátok, hogy ez 100, 200, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 280 rubel. Valaki írja meg kommentbe, hogy mennyibe kerül, mennyit ér ez mondjuk forintba vagy euróba, de szerintem nem sokat. Ezt azért hoztam, hogy majd a barátoknak lefizetem őket rubelről. Jó, hölgyeim és uraim, ja igen, van még egy írószerem a határon, nagyon fontos. Itt is valami zörgők, aprók, plusz mikrofon, hogyha lemerülne ez, amivel most veszem a sisakba is, meg itt is most a dolgokat. És a quadlock gyűrű a telefonomra, hogyha videót nézel, ki tudod támasztani, de amúgy is jó fogni, könnyebb a telefon. És hát azt hiszem, hogy nagyjából ennyi, srácok. Most itt jó szétdobtam a házat, Tünde biztos örül neki. Hölgyeim és uraim, ez lett volna a mi volt hasznos és mi volt haszontalan az Alpars Moto Adventure csatornán. Köszi, hogy megnéztétek ezt a videót is. Remélem, hogy tetszett. Még adós vagyok, vagy hát majd még meg kell csináljam, el kell készítsem a mennyibe került videót, mert tudom, hogy 80%-a a nézőimnek azt várja, hogy de mennyi bű, de mi bű. Úgyhogy ezt mindenképp meg fogom csinálni, csak kicsit itt álljanak össze a dolgok, álljon vissza a világrendje, és mindenképp maradjatok a csatornán, iratkozzatok fel, nyomjátok meg a kis csengőt. Tudom, hogy adós vagyok még a fürdős videóval is, a 15 000 feliratkozóval, de ami késik, nem múlik. Ezt is meg fogom csinálni, csak kerüljek el oda, hogy legyen idő, alkalom, egészség, stb. Most rendben van minden, de ma még nem fogok fürödni a semmiféle tóba. Na, nem húzom sokat az időt, mert drágák a pixelek, aludjatok jól, ha este nézitek, szép napot, ha reggel, találkozunk a következő videóban. Sziasztok, testvéreim az útba, hazaértem!